Felvételek Pécsről, ahol sokan élik az életüket ebben az épített környezetben, de mitől lesz élhető az épített város? Erről tanácskoznak Pécset az egyetem műszaki karán. Az a fő felütés, hogy az, hogy az emberben, aki az épített környezetben mozog, valamilyen érzetek kialakulnak egy házban, az nyilván akár élettani hatásai is lehetnek. Mindenki tudja, hogy egy növény a pincében nem fog megélni, és mégis akár az élető 80%-át épített terek között élve, ez valahogy mégsem evidens, hogy az emberre hat a környezete, és akár kedvezőtlen, vagy kedvező irányban is. Az épületekben élünk, dolgozunk így több szempontból. Fontos, hogy ezeket hogyan alakítjuk ki, mondja a szakember. Amikor gondolkodunk ezen, főleg az van fókuszban, hogy a produktivitás, akár egy munkatér esetében a produktivitás milyen, és lehet, hogy aki a munkaadó ezen olyan szempontból tovább gondolkodik, hogy milyen teret alakítson ki annak érdekében, hogy a munkavállalói ne aludjanak el munka közben, és éberek maradjanak, és termeljenek produktivitást. Tehát mi ezeket szeretnénk kifordítani picit a sarkából, hiszen ez ennél szerintünk árnyaltabb kérdés, mint hogy pusztán egy HR-est érdekeljen, hogy például az épített környezet, a belső terek hogyan hatnak a munkavállalók egészségére. A környezeti változások, például a klímaváltozás, a fenntarthatóság fontos szempont ma már a tervezőknek. Az előírások is sokat változtak az utóbbi 20-30 évben. Több szakmaterületet érint ez a kérdés az építész szerint. Azok a házak, amelyek 20-30 éve épültek, még 20-30 év múlva is meglesznek. Tehát amikor egy építész egy feladatot kap, és abból egy ház lesz, ott igen, be kell kalkulálni azt is, hogy hogyan változik majd a környezet, hiszen ez egy hosszú távú infrastruktúra, amely ott marad a helyén, és hát azt tudjuk, hogy egyre szélsőségesebb és kitettebb a környezetünk az időjárás változásainak. Összeérez szintén, de még egyszer hangsúlyozom, tehát ez sem csak építészeti kérdés, hanem ha energetikát mondok, akkor itt már az épületgépészeknek, a villamos tervezőknek, a város tervezőknek hasonlóképpen, de akár a szociológusoknak is hasonlóképpen szerepük van. Tehát ez egy kérdés rengeteg területet kinyit, arra számítunk, hogy rengeteg tudóst, kutatót megszólít, akár ezen a konferencián is majd. Július 8-án és 9-én a Belgrádi Műszaki Egyetem építészeti kara és a Pécsi Tudományegyetem Műszaki és Informatikai Kara által rendezett nemzetközi konferencián az élhetőség lesz az egyik kulcsfogalom. A 9. alkalommal megszervezett és ez évben Pécset zajló tudományos tanácskozás célja olyan módszertanok és városi építészeti vagy szerkezeti tervezési ötletek megvitatása, amelyek az épített környezet élhetőségének erősítését segíthetik.